Csaknem 50 esztendeig élt és dolgozott a faluban Turi Sándor. De nem csak pedagógus volt, hanem igazi mindenes. Gyógyász és mezőgazdász, kántor és néprajzos, és bajos ügyekben olykor az ügyvéd szerepét is magára vállalta. A falu lakossága ügyes-bajos dolgait jó szívvel bízhatta a paszabi tanítóra. Ez családi kötelezettség volt, azt mondhatnám, sőt, hát már régen meg kellett volna csinálni. Én vagyok a családban az, aki tollforgatóként is dolgozott élete során, úgyhogy közel állt hozzám. És hát ugye én 7,5 éves voltam akkor, amikor nagyapám meghalt Paszabon, tehát nagyon jó emlékeim vannak róla, rengeteg fénykép is őrzi az emlékét. A hagyatéka, amelynek van pedagógiai vonatkozása, van néprajzi vonatkozása, részben a család kezelésében maradt, így hozzám került, úgyhogy egy idő után már nyomasztó teherként nehezedett rám, de aztán amikor elmerültem benne, és elkezdtem olvasgatni és válogatni, akkor nagyon jól esett elmerülni abban a időszakban, az 1930-40-50-es évek világában, ahol egyébként én is nevelkedtem az 50-es években annak idején, és ami amúgy nem állt nagyon messze tőlem. Ő nem csak a korabeli emlékeket kutatta, hanem igyekezett visszamenni az időben. A Turi családnak nagyban köszönhető az is, hogy a paszabi szőttes jelenleg a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei értékek sorában szerepelhet. Az idősebb Turi Sándor által összefogott körben vetődött fel a helybéli szövési hagyományok gyűjtése és rendszerezése. A tanító életútja a mai falusi életet élőknek is például szolgálhat értékeik megőrzésében. Léteznek még ilyen emberek, és nagyon jó látni azt, hogy valóban ott vannak a vármegye életében, és valóban tesznek azért, hogy a saját kis közösségük az valóban tudjon előrelépni, és tudjon élővé válni. És nekünk pedig az a feladatunk, akár mondjuk a vármegyei értéktár szintjén, akár pedig közszereplőként, hogy ezeknek az embereknek segítsünk, és jó látni azt, hogy valóban egy kicsi segítséggel is nagyot tudnak lendíteni az adott közösség, az adott településnek az életén vagy a jövőjén. Úgyhogy itt Paszabon pedig azért mindenképpen emeljük ki azt a paszabi szőttest, ami ott van a vármegyei értéktárban, és hát reméljük, hogy később majd akár fentebb is léphet, mert ebbe a paszabi szőttesbe is a dolgos apró kezeknek, a sokszor vérrel serkenő ujjaknak az örökség az bele van szőve. Benne van a múlt, az a múlt, amely reméljük, hogy a jelent is élteti majd tovább. Tajti Péter több mint 20 éve polgármester Paszabon. Beszédében örömét fejezte ki, hogy a most megjelent kötettel Turi Sándor eszméje újra egy kicsit más formában is hazatérhetett. A község és a benne élő közösség megtartó ereje a mai napig körüllengi az emberek mindennapjait. Az egész település arculata az mind őről árulkodik, tehát meg mindenki emlékszik még rá, hiszen ez a tájház, ahol most itt vagyunk, és ez a könyvbemutató most meg fog történni, ez is a könyvnek a címlapján van, pont azért, mert ő egy néptanító volt, a falu, a táj mindenese, egy néprajzkutató volt, egy helytörténeti gyűjteményt állított elő, könyvtárakat csinált itt Paszabon, tehát a kultúrát is építette, és hát természetesen a lányának köszönhetően, amit ő nagyban támogatott, a paszabi szőttes miatt is, és itt is ebben a tájházban is, de valamennyi közintézményünkben mindenütt a paszabi szőttes jelen van. És pont ezért a fiatalabb generációk is tudják azt, hogy ki volt az a Turi Sándor. Vinnai Győző beszédében népfőiskolai törekvéseit emelte ki Turi Sándornak, mely a dán modellt igyekezett követni, amelynek célja elsősorban a paraszt fiatalok korszerű nevelése. Hozzátette, a mai falusi tanítóknak és pedagógusoknak is példát állít Turi Sándor munkássága. Szerintem két dolgot kell átvenni Turi Sándortól. Az, hogy szerette az embereket, a gyerekeket, tanítványait, és emberséges volt. Hogyha szeretettel fordulunk a gyerekek felé, és hivatástudattal, és meg akarjuk őket tanítani, vagy azt a tehetséget, ami bennük van, ki akarjuk hozni, akkor jól járunk el, és lehetünk sikeres tanítók vagy tanárok. És talán még valamit, hogyha az igazi tanár, én magam is az vagyok, annak örül, hogyha a tanítványai túltesznek rajta. Tehát, hogyha valamit ő meg tudott tanítani nekik, és ők ezzel sikeres életet élnek. A népművelő barátai közt volt az egyszerű parasztember és korának értelmisége is. Ortutai Gyula akadémikus, Kis Lajos nyíregyházi múzeumigazgató és a kor irodalmi életének egykori szereplői.